Szóljon-e nemes szerzemény, Vitéz Koplárovics Béla nevének dicsőségére. Béla, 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 Béla. Nem fogott a brit átok, mától ők a királyok. Béla, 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 Béla. Veron zokog, Beckham sír, hiába angol, hiába ír. Béla, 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 Béla. Zalaegerszeg dicső népe, Béla király nemzetsége. Béla, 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 Béla. 90 perc a zengőgyepen, Manchesternek nincs kegyelem. Béla, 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 Béla. Koplárovics Béla, repült a gólod, mint a sirály. Koplárovics Béla, ilyen, ilyen Béla király. Béla, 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 Béla király. Béla, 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 Béla király. Béla, Béla, Koplárovics Béla király.